Csodaszép tavaszi idő van, így május elején. Úgyhogy ma kirándulni fogunk, és el fogunk menni Ócsára, ami kb. 40 percnyire van innen Kecskemét katonateleptől, és meg fogjuk nézni a református műemléktemplomot. Itt vagyunk Ócsán, pontosan a cél mögött parkolunk. Ez itt a református műemléktemplom. Anyósomék voltak itt nem olyan régen, és ők is javasolták, hogy feltétlenül látogassunk el. És hát valóban gyönyörű. Korábban láttam róla a YouTube-on is egy videót, hogy valaki megnézte, és hát azóta nagyon kíváncsi vagyok rá. Ezzel megfogod? Tehát ahogy látszik, ez a tájház itt, ez pontosan itt van a templom oldalában. Tényleg egy kicsit olyan, mint hogy egy falapka középkorba léptünk volna be. Itt vagyunk egy kis faluban, ahol a falusi házika a templommal szemben van. Nagyon-nagyon gyönyörű, és gyönyörű időnk is van, virágzanak a fák. De szép. Gyere kincsem, megyünk tájházat nézni. Hát megvettük a jegyet a tájházba, és akkor itt adtak jegyet, ami érvényes a templomba is. Úgyhogy most menjünk vissza a templomba, mert hogy túravezetés lesz. Egy 800 éves templom előtt állunk, a bejárata előtt állunk. Ez egy időben, kétféle stílusban épült, gótikus stílusban és román stílusban, és ez már kívül is látszódik, mert ugye a jobb oldala az román stílus, a bal oldala az gótikus stílus. Itt viszont lehet látni 4 eredeti szőlőlevél mintát. Ezeket a szőlőleveleket a premontrei szerzetes rend hozta be magával, amikor ugye meg lettek bízva azzal, hogy építsék a templomot. Ez egy hatalmas nagy kulturális változást hozott itt élők számára, hogy megérkezik egy csapatszerzetes, hozzák a saját kőfaragó, kőműves mestereiket és a velük építő kőfaragó családokat, és egy ilyen monumentális épületet tudnak létrehozni, ami ebben a korban az egyetlen kőtemplom a Duna-Tisza közén. Tehát ez a település szempontjából is egy nagyon izgalmas dolog volt, hogy a király úgy döntött, hogy ide telepíti ezt a templomot. Na, mit hoztál? Virágot hoztál. De aranyos vagy. Kincsem. Gyere kincsem, megyünk most már. Gyere szívecském. Csodaszép a templom, és nagyon jó volt a tárlatvezetés, és nagyon érdekes dolgokat tudtunk meg a templomról. 2 különböző stílus irányzat van az építkezésében. Egyrészt gótikus stílus, másrészt román stílust egyesít. És ez nem azért van, mert a különböző korokban különbözőképpen építették volna át, hanem azért van, mert eleve így építették, eleve vegyítették a román és a gótikus stílust, és ebben ez teljesen egyedülálló a világon. És valószínűleg azért csinálták így, mert így találtak szakembereket. Tehát az itteni emberek inkább csak a román stílust ismerték, és akiket a király hozott, Franciaországból főként ők a gótikát, és így vegyítve épült ez a templom. Csodálatos dolog. Nem tudom, van-e még egy ilyen, és ez volt az első kőtemplom a Duna-Tisza közén. Fönn a torony tetején a buzogány, ugyanis ez most egy református templom, ugyanaz 1200-as években épült, hát nyilvánvalóan katolikus templom volt, aztán a török hódítás idején a törökök használták, azonban miután ők nem imádkozhatnak képi ábrázolás mellett, ezért lefestették a falfreskókat. Azonban aztán, mikor hála Istennek ez újra keresztény templommá vált, akkor kiderült, hogy a falfreskókat ez a lefestés gyönyörűen megőrizte. Azt, ami csoda, erőszerű építés, ez de gyönyörűen néz ki.
Milyen szépek ezek a házikók ott sorba. Látod, nádtetősek, hát nem minden, többség. Na gyere, megnézzük, hogy anya hova megy, és veszünk neked egy pólót. Igazi nő, csak azt kell mondani, hogy veszünk egy ruhát darabot, aztán már szalad. Hú, azt a mindenit. Gyönyörű, gyönyörű ez a tájház. Anna, ne dobálj kavicsot. Ne dobálj kavicsot, látod milyen szép. Azt tedd vissza ide. Tedd vissza gyorsan. Hát nem dobáljuk szét. Ügyesen. És most menj anya után, és kapsz egy pólót. Annácska ma elfáradt. Ó, és itt van egy régi parasztház is, teljesen berendezve. De szép. És itt a kemence. Látod te ezt, Anna? Fúha. Ott egy kispapa, látod? A bölcsőbe. Hintáztasd meg, Anna, hintáztasd meg. Ó, de ügyes vagy. Azt mondták, hogy 150 évvel ezelőtt még annyira vizes volt a környék, hogy innen Kalocsáig le lehetett menni Tutalja. És hogy valójában a Gödöllői dombság után egy ilyen teknő van, amiben vagyunk, és ez egy homokbucka ebben a teknőben. Úgyhogy nagyon-nagyon sok érdekességet tudtunk meg, a páratvezetés nagyon jó volt. Szerintem lehetnénk vásárolni, aztán benézhetnénk a cukorásznál. Jó. Az tényleg itt van, mert én megkerestem. Tényleg itt van. Fú, te gyönyörű. Mint hogy egy egész falu úgy megmaradt volna a múltból, és koraújkorban sétálgatnánk. Inkább ilyen 19. századi parasztháznak tűnik, vagy parasztfalunak tűnik, és teljesen olyan, mint hogyha most ott lennénk és ott sétálnánk. Gyönyörű nagyon. És ami meg még a habatortán, hogy ez ennyire itt van a templom melletted, így fordulok, és szerintem látszódik mögöttem a templom, az gyönyörű szép. Az első kőtemplom a Duna-Tisza közén. Láttál szamarat? Fú! Gyere, nézzük meg ezt a viseleti kiállítást. Mennyi baba van beérteztetve viseletbe. Azt a mindenit, Anna. Ezeket te mind megkaparinthatnád, igaz? Ne adj neki tippet. Jó bácsi azért jobb, nem? Varógép, látod, Anna? Meghajtod a varógépet? Na, te nagyon ügyes vagy, Anna. Bár szerintem nem biztos, hogy ezt hozzá szabad nyúlni. Ez valami csodálatos, és milyen gyönyörű időnk is van. Hát hol van az a csacsi, Anna? Nem mutatod meg? Hagyjuk a csacsit, és menjünk a cukrászdába. Azt mondja, hogy gólyafészek cukrászda. Ott a gólya is. Anna, látod a gólyát? Hát ott a gólya. Ott a gólya. Mekkora madár. Jó. Maga a bokor mögött van, így van, mint múlt hétvégén az őzike volt bokorban, most meg a gólya. Na gyere, eszünk valami finomat. Ott a templom, ötleg egy kis májusfa, lengeti itt a szél. Hát gazdagodtunk némi fagyival, illetőleg hát Anna töltsérrel, mert ő a töltsét üresen szereti rolettivel.
De hát akkor de kellemes ez a cukrász, de még van egy ilyen nagy kiülős rész is. Üljünk le. Nagyon-nagyon finom a fagyi, és úgy látom, hogy mindenki talált kedvére valót. Frankul le tudunk itt ülni, nagyon jó ez a cukrászda. És egyébként a cukrászda is egy ilyen egészen hangulatos parasztházban van. Elképesztően finom ez a fagyi, úgyhogy a gólyafészek cukrászdát itt Ócsán nagyon ajánljuk. De úgy látom, a kókuszgolyó is le van ellenőrizve, és az is rendben van, igaz, mama? Ide jössz egészen apa mellé. Finom a kókuszgolyó, ugye? Nyami. Csodálatos program ez az Ócsa, különösen így nekünk most ez egészen közel volt. Gyorsan ideértünk, és nagyon-nagyon megéri a templom meg a tájház. Hát a cukrászdát szintén sikerült lemelózni, és az is teljesen rendben van. Na, itt van apa Tutu. Na, isüt csak föl. Hazamegyünk, motorozol. Otthon van bicikli is. Ez viszonylag elég üres. Egy másik érdekesség, ami még eszembe jutott itt a templom kapcsán, hogy azt mondták a tárlatvezetésen, hogy ez a templom kevesebbet volt tető alatt, mint nem. Nem készült el kőből a tető, mert elfogyott a pénz, vagy hát a király nem adott több pénzt már, és ezért fából volt teteje, többször villámcsapás érte, ezért leégett, és így az a helyzet, hogy többet volt tető nélkül, mint tető alatt. Elképesztő. De gyönyörű egyébként, gyönyörű ez a templom, nagyon-nagyon megéri eljönni. Indulhatunk, Anna? Menjünk akkor. Induljunk, kincse. Mondd, hogy pápá Ócsa. Jó utad volt, kincsem? Jó utad volt, Anna?